A ményakrák egy olyan daganatos megbetegedés, amely könnyen szűrhető, még mielőtt a daganat kialakulna. Ezt hívjuk rák előtti állapotnak. Magyarországon a szervezett méhnyakszűrés keretében a 25 és 65 éves nők kapnak meghívólevelet 3 évenként arra, hogy elmenjenek erre a szűrővizsgálatra. A szűrővizsgálatnak a célja az, hogy méhnyakrák előtti állapotban felfedezzük az elváltozást, és egy kisebb műtéti beavatkozással megelőzzük, hogy ebből valódi rák alakuljon ki. A méhnyakrák okozta megbetegedés ma Magyarországon nagyon magas. Körülbelül 1200 új esetet fedezünk fel évente, és kb. 400 nő hal meg egy olyan betegségbe, ami egyébként kiszűrhető lenne, és ma egyetlen egy nőnek sem kéne a Földön meghalni ebbe a betegségbe. Hogy a méh száj felszínéről, illetőleg a méhnyak csatornájából sejtkenetet veszünk le. Ezt a sejtkenetet elemzik a citopatológusok, és mondanak véleményt a sejtek alakjáról. Az elmúlt évtizedben ezt a sejtkenetet egy újabb vizsgálómódszer egészítette ki, ezzel fokozva az érzékenységét a szűrővizsgálatra. Ez pedig nem más, mint a humán papillomavírus örökítő anyagának a meghatározása. A humán papillomavírus vagy HPV-nek a DNS analízise a szűrésbe történő bevezetésekor azért jelent forradalmit, hiszen egyértelműen az okot, a kóroki tényezőt tudjuk kimutatni. És ha a kóroki tényezőt kimutatjuk, akkor reális esély van arra, hogy magát az elváltozást még ideje korán fel tudjuk fedezni. Ma már egyértelmű, hogy humán papillomavírus HPV fertőzés nélkül nincs méhnyakrák. Ezért, hogyha az okot megtaláljuk, akkor a szűrésnek a hatékonyságát tudjuk vele fokozni. Amennyiben a humán papillomavírus DNS-e nem kimutatható a mintában, akkor 99% a valószínűsége annak, hogy nem fordul elő az elkövetkezendő 3 évben sem rák előtti állapot, sem méhnyakrák. Ez a sejtkenetről sajnos önmagában nem mondható el, mert ha negatív a sejtkenet, akkor azt mondhatjuk, hogy 70%-os a biztonsági arány abban a tekintetben, hogy az elkövetkezendő 3 évben nem lesz sem rák előtti állapot. A sejtkenet és a humán papillomavírus DNS együttes meghatározása egy olyan biztonságot ad a paciensnek, amire elmondhatjuk azt, hogy amennyiben negatív az eredmény, az elkövetkezendő 3, most már az új klinikai adatok alapján 5 éves időintervallumban a paciensnek nem kell attól tartania, hogy súlyos fokú rák előtti állapot alakulna ki. Fölhívnám azonban a figyelmet arra, hogy ha a HPV DNS-t kimutatjuk, ez nem jelenti azt, hogy rákról beszélünk. Ebben az esetben a szűrővizsgálatnak az időintervallumát rövidebbre kell vonni. Adott esetben 1 év vagy másfél év múlva célszerű találkozni. Széchenyi 2020. Készült a Heves megyei területfejlesztési ügynökség non-profit korlátolt felelősségű társaság megbízásából.